Tamási Áron, Angyalok éneke. Részlet. Fogós kérdés, hogy milyen asztalosok vannak. Mert ha valaki azt mondaná, hogy van bútorasztalos és műasztalos, én azt felelném, hogy jó, tehát még. Ha pedig azt mondaná, hogy van barna asztalos és van szőke, én azzal sem lennék elégedett. A szemem csak akkor csillanna igent, ha végső szorultságból azt mondaná elmésen valaki, hogy van falusi asztalos és van városi asztalos. Keserű Mátyás falusi asztalos volt. Növendékkoromban, amikor deák voltam, nyáron által gyakran időztem a mester műhelyében. Szerettem őt, és nyilván ő is engem. A mesterség néhány titkába is bélyavatott. Nótát is igen sokat tanultam tőle, mert igen nagy énekes volt. Talán énekesnek még nagyobb, mint asztalosnak. Azon kívül kedvelte a betűt is, amivel jótékonyan hatott a falusi emberekre. És hiába hívták keserűnek, mert vidám volt a maga különös módján. Különben pedig, de jobb lesz, ha nem magyarázom tovább Keserű Mátyás mestert, hanem elmondok egy rövid történetet, mely az ő természetét jobban elbeszéli. Nyár volt. Július végén. Már estére hajlott az idő. Csak ketten voltunk a műhelyben, és beszéd nélkül. Keserű mester ablakrámákat festett okersárga színre. Én a gyaluforgácsot kígyóztattam, miközben azon töprengett az eszem, hogy vajon minek az illatához hasonlít a gyaluforgács illata. Mielőtt azonban kitalálhattam volna, hogy a legjobban a gyaluforgács illatához hasonlít, kinyílott az ajtó, s hát nagy térfoglalással egy fiatal emberke lépett a műhelybe. Kamasz emberke volt, vékony és szőke, lábbelije poros, vastagon. A vállán hátizsák, s a fején egy gyengécske sapka. Könnyű volt látni, hogy a városból jöhetett, a poros úton. Ám bár a köszönése nem városi módra vallott, mert nagy hangon így szólt. Adjon az Isten jó napot! Keserű mester rápillantott az ifjú vándorra, de csak megnézte őt egy pillantással, s oda sem vakkantott neki, hanem az ablakrámát szó nélkül tovább festette. Látván, hogy nem fogant meg a köszönés, azt gondoltam magamban, hogy ezek ketten nyilván régi ismerősök, csak hogy most haragban vannak. És én nem szóltam semmit. A jövevény letette szépen a hátizsákját, majd nagy tisztességtudással odament Keserű mesterhez, kinek az oldala mellett megállott. A mester úrhoz van én szerencsém? Kérdezte. Keserű mester erre sem szólott semmit, hanem tovább festette a rámát, mintha csak a légy dongott volna a füle mellett. A helyzet különösnek kezdett látszani.